Habakuk próféta könyve, harmadik rész. Isten eljön ítéletre. Habakuk próféta imádsága, a panaszínekek dallamára. Uram, hallottam, amit hirdettél, félelem fog el attól, amit teszel, uram. A közeli években valósítsd meg, a közeli években tedd ismerté, de haragodban is gondolj az irgalomra, témán felöljön az Isten, párán hegyéről a szent. Szela fensége beborítja az eget, dicsősége betölti a földet. Ragyogása olyan, mint a napfény, sugarak támadnak kezéből, abban rejlik az ereje. Előtte dögvész jár, lábanyomán láz Megáll és megrendíti a földet, szétnéz és megriasztja a népeket. Szétporladnak az ősi hegyek, lesüljednek az ősrégi halmok, ősrégi ösvényeken jár. Látom, amint omladoznak kúsán sátrai, reszketnek Midian földjének sátorlapjai. A folyamok ellen lobbantál haragra, uram? A folyamokra haragszol, vagy a tengerre vagy dühös? Azért jössz vágtató lovakkal, győzelmet hozó harci kocsikkal, íjat harcra kész, tegzed nyilakkal tele, szela. Folyóknak hasítasz medret a földbe, ha meglátnak téged a hegyek, remegni kezdenek, mindent elborít az áradat, morajlik a mélység vize, magasra emelkednek partjai. A nap és a hold lakóhelyén marad, amikor nyilaid villogva cikáznak, és dárdád ragyogva villámlik. Felindulásodban taposod a földet, haragodban csépeled a népeket. Kivonulsz népet szabadítására, fölkentett szabadítására. Szétszúzod a bűnös házának tetejét, föltárod alapját egészen a szikláig. Szela nyilaiddal átlőttet harcosainak vezérét, pedig már rám törtek, hogy megfutamítsanak, újjongtak, hogy fölfalhatják rejtek helyén a szegényt. Átgázoltál lovaiddal a tengeren, a nagy vizek habjain. Hallottam, és reszketett a szívem, hangjától megremegtek ajkaim, fájdalom járja át csontjaimat, reszkető léptekkel járok. Bárcsak nyugtom lenne a nyomorúság napján, amely eljön a bennünket fosztogató népre mert a fügefák nem fognak virágozni, a szőlőtőkéken nem lesz gyümölcs, hiányozni fog az olajfák termése, a kertek sem teremnek ennivalót. Kivész a juh az akolból, és nem lesz marha az istálókban, de én vigadozni fogok az Úr előtt, víg örömre indít, szabadító Istenem. Az Úr az én Uramad nekem erőt, olyanná teszi lábamat, mint a szarvasokét, és magaslatokon enged járni engem. A karmesternek húros hangszere.